hagyja, ugyebár a legsoványabb marha darált húst vásároltam meg, 5%-os csak. Mondjuk az a különbség a 15-20%-os marhahús és e között, hogy ez jóval drágább, mivel hogy tiszta szín, sovány hús van ledarálva. 5% a józsír tartalma, és 2,2 a rozsír tartalma. Tehát ez egy elég szegény zsír, tehát egy elég zsírszegény marha darált. Tehát ez nagyon jó a diéta alatt, ugyebár itt van 700 g, ebben van 20 g protein. Tehát kezdtem a hússal, egy húsos paprika, ez fogja neki megadni a jó ízét, ugyebár két fej vöröshagyma, mivel hogy olaszos a milánói, azért is mondják, hogy milánói, mert az olaszok találták ki, így egy olasz jellegű 100%-os paradicsom konzervet fogok beletenni, lehet, hogy csak felét, függ, hogy mennyire koncentrált, de szerintem fele fog csak belekerülni. Nem maradhat ki ugyebár a babéllevél és a fokhagyma. Apróra meg úgyis szét fog benne főnni. Már jön a paprika. Díszta legyen össze a hagymával. Én egy tojásos spagettit fogok használni. Hát minden egyes tésztának a tojás adja meg az ízét. Nézzétek meg, mennyire szép sárga. Ez egy 100%-os tojásos termék. Jóval drágább, mint a hagyományos tojásmentes spagetti, de szerintem a tészta, egy jó tészta úgy jó, hogyha van benne tojás. Meg milyen gyönyörű vörös. Hát ez beletesszük, ugyebár 700 g van itt. Beletesszük. Fűszerezés. Jön, ugyebár a borsót nem szabad sajnálni. Főleg a marha hústól. Igen, borsó, paprika, hagyományos magyar paprika, tehát a magyarok találták ki a paprikát, ugyebár átvették a franciák is. Erre büszkék lehetünk. Így. Paprika, fűszer, ne maradjon ki a fűszerezés, ugyebár én ezt a vegyes fűszer szoktam használni, ezt a zöldségfűszert. Só helyett, mondjuk a só is jó, de ettől lesz egy jó íze. Ez az. Ne maradjon ki a fokhagyma, nagyon fontos. Fokhagyma adja meg a jó ízét, persze. És kaja. Vizet nem tütöttem rá. Jelenleg nem kell, mert a marhahús elég sok vizet enged. És nem kell rá víz. Ahogy kavargatom, érzem, hogy elég. I'm floating through the air. The pain I felt is paid for. All is said and done.